Hello, sziasztok, én Dominik vagyok, ez pedig itt, mint látjátok, a Minecraft. És szeretném bemutatni ezt az igen 11 FPS, 9-10, na mindegy. Tehát szeretném bemutatni ezt a mapot, amit én csináltam. Túlélőben, nem kreatívba, ne higgyétek el, ha nem akarjátok. Akkor itt mutatnám is ezt a részt. Látjátok, hogy fasz a creeper fejekkel ki van. Jó, ez a két creeper fej ez izével volt. Ez már kreatívba volt. Akkor ez a nether izé meg ott van kint a nether kapu, majd azt is megmutatom. A glowstone is valódi. Hát jó, persze úgy csináltam meg, hogy kreatívban megcsináltam a nether kaput és úgy átmentem, mert amúgy nem lehetne. Itt amúgy a ládák üresek, egyébként nekem ez a házikó nagyon tetszik. Akkor itt barkácsasztal, itt lehet aludni, szerencsére nem győlött fel az ágy. Mutatok még itt dolgokat. Van házi creeperem, 3 is, 4 is. Ez itt 3. Várjunk már túlélve vagyok, befordulnak robbant. Itt él Ellen, Bob és Istvánbá. Danger. Warning. Robbanás veszély. Vigyázzanak. Azt direkt úgy csináltam, hogy bejövök, és így kinyitom az ajtókat, és akkor így látom őket. Hú, nem akarok öngyilkos lenni. Obsidian elvileg nem bírják felrobbantani, de nem akarom kipróbálni. Látjátok? Az itt eladtam Istvánba, ez Ellen. Ez hova lett? Ja igen, el szoktak tűnni. Aki tudja, hogy miért van, az írja meg kommentbe. Jó, ennyit a 3 házi creeperről. Jön a 1 magán creeper. Ez egyedül él, őt nem neveztem el. Jó, következő. Itt a bánya. Menj be! Bánya. Egyébként ezt a nyilacskát nem tudom, hogy kell megcsinálni. Hát én úgy látjátok, úgy csináltam, hogy felkiáltójel és nagy V. Na menjünk le. Szóval itt nézzünk oldalon, mi a helyzet. Amúgy látjátok a tapasztalati pontomat, 1720-as vagyok, sokáig tartott ezt megcsinálni. Lássuk. Kérdőjel. Ja igen. Én nem is jöttem el. Nagyon most csalok egy kicsit. Hozzá egy olyat csalok, ugye egy ilyet csalok. És mindjárt keresek egy kis izét. Jó. Rendben, ezt kikapcsoljuk, aztán mehetünk. Jó. Nézzük meg erre mi van. Vajon mi lehet erre? Arany! Igen! Arany! Igen! Aranyat találtam! Ez az, nem tudom, miért vibrálott a kép, előbb vibrált. Aki tudja, miben írja meg kommentbe, és írja le, hogy lehet kiküszöbölni. Kiszedjük az aranyat. Jó, tovább. Itt vajon mi van? Benézünk ide is. Na. Gyémánt, igen. Találtam gyémántot. Ezt kiszedjük. Itt is gyémánt. A kő. Ez már valami. De sok gyémánt van most egy helyen. Kapom is érte rendesen a tapasztalati pontokat. Nem hoztam le fákját. Mondjuk a mobok ki vannak kapcsolva. Ja nem. Jézus úristen, csalok még egyet. Gyémánt kardot becsalok magamnak, mert nagyon megijedtem most. De homokkő nekem nem kell. Én hülye, ilyenkor kell bányászni, éjszaka. Fény, ez az. És túléltem. Hát, ha már itt vagyok, a követ is kiszedem. Nem leszek illetlen. 27 gyémánt, az már menő. Ma már lehet valamit csinálni. Ja, így kell menni. Fú. Jó, nem tudom honnan jöttem.
Igen, itt volt az arany, itt a gyémánt, jó. Akkor tudjuk, hogy itt már arany van, meg gyémánt. Menjünk tovább. Úristen. Jó van, kikapcsoljuk a mobokat. Békés. Jó, hát a házi creeperek oda, de így legalább nem fognak zaklatni. Ez itt is kérdőjel van. Itt mi van? Oh, smaragd! Azt is kiszedjük, szeressük. Csak ennyi. Mindegy, ez is valami. Na. Egyébként ez is nagyon nagy dolog, mert smaragd, de ez csak magányosan szokott lenni, soha nem szokott így. Na, mégis van itt azért egy pár. Ja, nem. Úristen, annyi smaragd van itt. Ez az. Egyébként én ezt már előbb megtaláltam. És akkor eldöntöttem, hogy visszarakom. De hát visszacsinálom úgy, mintha semmit nem találtam volna, és felveszem. De ez nagyon ritka, hogy ennyi, egyrészt, hogy ennyit talál az ember, másrészt, hogy egy helyen. Most maradj, ez általában mindig úgy van, hogy mapot generálja a gép, azt ha nézem, ember, több smaragd van, mint gyémánt. Nem, de tehát, hogy generál egy mapot a gép, hol nem voltunk még. Generál egy mapot, és akkor itt mi lesz? És vas, és jó. Tehát generál egy mapot, és harmadjára kezdek neki, vagy negyedjére, ötödjére, mondom, akkor bug. Aha, kevés a vas. Ez mind vas, ja nem. Fény, ez az. Nem vagyok egyedül. Hoppa, most már igen. Hát azért kiszedem a követ, és nem leszek illetlen, nem hagyom itt a értékes aranyat. Itt mi van? Mindig redstone, ez az. Azért is kapok XP-t. Szeressük a sok XP-t. De nem fejlődök. Megállt a tudomány 1720-nál. Ez a max, vagy mi? Jó. Hát, 53, ez már valami. Ide be is rakom, hogy lássak, hogy milyen ügyes vagyok. Jó. Itt is kérdőjel? Biztos van itt is valami. Ja, nem, minden már kiszedtem. Akkor elvileg kiszedtem mindent. Hát akkor megyünk föl, az ott mély fekete. Jaj, tényleg itt ez félelmetes hely, úgyhogy ez ki is. Ha! Igen, győzelem. Most egy gyémántkardal a kezembe fogok. Ott a kijárat. Már voltam, akkor mindenhol voltam. Jó, akkor a bánya része az ennyi. Na, a dolognak. Elnézést itt a háttérzajokért, nem tudom, hogy hallatszódik-e. Mondjuk lehet, hogy nem, de én hallom nagyon. Jó. Következő. Halljátok, Nether kapu? Danger. Nether portál. Warning. Óvatosan. Bajössz. Na. Elfordulsz jobbra, és tessék, te Nether kapu. De hagyjuk is most ezt. Itt az enchantoló cucc. Itt a fatanyészetem. Nagyon szép, és itt az állattenyészetem, és van tojásom, egy csomó. Csak ki ne szökjenek. Na, azért. Ne! Ez az. Van tojásom. Ez kerítésen kívül. Most mennyit tojik ez a 10 csirke? 9-et. Na, a földhöz vágjuk őket. Nincsen kis csirke. Na mindegy. Ne! Kitojta. Kiszökött szerintem. Hoppá, bocsi tehénke. Nem szökött ki. Jó, és itt van még egy sír. Ezt is be szeretném mutatni, és ennyi lenne a videó. Itt nyugszik első Kolumbusz Kristóf. Adok neki egy rózsát. Na, itt nyugszik első Kolumbusz Kristóf.
Istenem, fogadd őt kegyeidbe, és áld meg, hogy békére leljen túlvilágon. Ámen. Na, menjünk tovább. Ja, ennyi. Mondtam, hogy ugye itt az Enchantalós cucc, creeperek. Ez egyébként egy világító torony akart lenni. Aki látta Egon sorozatát, annak mondom, hogy nem Egontól csörtem, tehát nem kopiztam. Csak már megfordult nekem, akkor még nem is láttam az ő sorozatát, legalábbis azt a részt nem, amiben az benne volt. És innen meg tök a rálátás van ide. Ha, nézd már, még a sírra is. De szép láva. Én lehet, hogy építeni kellett volna. Na, mi volt ez? Lehet, hogy építeni kellett volna még egy minecart rendszert is. Nem tudom, mennyi FPS-en van? Hát tök jól veszem a Minecraftot, ember. A szomszédomnak sokkal faszább gép van, azt 5 FPS-sel veszi. Nekem én meg 10-el, 11-el. Jó, hát akkor ennyi lett volna ez a videó. Remélem, hogy belefér egy részbe. Hát mindent megteszek, hogy beleférjen. Ja, egyébként vannak gyémánt cuccaim is. Látjátok. Fel is veszem, hogy megmutassam, milyen jól néz ki. Gyémánt kard már nem kell, ez kell, jó. Öltözzünk vele, látjátok? Ilyen csúnya. Ja, egyébként nézzék meg, azt kérem elnézést, hogy nem így kezdtem. Ja, milyen szép vagyok hátulról. Még szebb előről, szép orrom van. Ilyen fasz a farmer nadrágos faszi vagyok. Na, akkor vegyük fel a cuccost. Hopp, hopp, hopp. Hopp, hoppá. De nem oda tedd már, hanem oda. Jó. Ezeket pedig berakjuk ide. Ami nem kell. Tehát ezt, meg ezt. Sorrendbe állítsuk. Ez. Jó. Pont egy sor. Jó, és akkor nézzétek meg így. Hátulról is milyen szép vagyok. Csillog rajtam az Enchantol cucc. És előről is milyen szép vagyok. Ja, egyébként megmutatom, hogy milyen enchant. A gyémántcsicsak, lövedék, védelem 4. Víz, affinitása, ez nem tudom mi, 1. Akkor tűzállóság 3. Enchantment pont Tehurusha, nem tudom mi, az 2. Azt tudom, hogy kell kiejteni. A gyémánt, lábszárvédő, védelem 3. Gondolom minden ellen, nem tudom. És a gyémánt csizma, tűzállóság 4. Nagyon fasza, nagyon jól nézek ki benne. Na hát akkor ennyi lett volna ez a videó. Ja nem ennyi. Még itt van nekem egy kis rejtett cucc. 1, 2, 3, itt. Ugye? 1, 3, igen. Végzett ládák, 3 is. 2, 3. Ja, és nem mondom meg mi van benne. Aranyalma, sült hal, gyémánt cuccok, meg vas cuccok. És ugye mindegyikbe ugyanez. Na, hova lehet ugyanezőrös akármi. Ám bírok kijönni? Jó csak. Game mode 1. Jó. Ezt pedig visszafedem. Oké. Jó, és akkor este van még? Igen. Tépen, game mode 0. Jó, és akkor... Na, most még nem megyek túl délbe. Game mode 0. Na. Azért. Bug volt. Na, akkor még alszak egyet, és így lesz vége a kalandnak. Aludjál már, hülye gyerek. Na, végre. Jó. És akkor ennyi a videó, én már harmadjára mondom, de végül tényleg ennyi. Hát akkor nem hiszem, hogy lesz második rész. Sziasztok!